Sokszor hallottam már, és a saját bőrömön is tapasztaltam, hogyha valami nagyon erős érzelmeket, vágyat vagy ellenállást vált ki bennünk, azzal valahogy képesek vagyunk tudattalanul befolyásolni a dolgokat. Tényleg így lenne? Vagy mindez véletlen? Valószínűleg ezt sosem tudom meg. Minden esetre nagyon nehezemre esett elhagyni Ecuadort. Nehéz volt a szívem, és minden porcikám tiltakozott. Aztán jöttek az akadályok, betegség, fennakadások a reptéren, hogy nem akartak kiengedni Ecuadorból, és utána még jött a többi. 5 órát késett a gépem Mexikóban, ami miatt lekéstem a madridi csatlakozást, így ott kellett töltenem egy teljes napot és éjszakát, és még a bőröndömet is eltörték. Szóval úgy éreztem, mintha tényleg minden külső dolog is próbált volna megakadályozni abban, hogy hazajussak. De végül csak sikerült. Most újra itt vagyok, és az élet megy tovább. Már jóval a Magyarországra érkezés előtt is sok minden kavargott bennem. Érzések és gondolatok, de ez a megérkezéssel csak fokozódott. Lezáratlan dolgok budjantak ki a palackból, míg mások maguktól elsimultak az idő múlásával. Néha megesik, hogy a dolgok, amiken erővel nem tudunk változtatni, kellő idővel egyszerűen maguktól megoldódnak. Míg másokba időt, energiát, vagy akár még pénzt is kell fektetni, esetleg külső segítséget kérni, hogy megoldjuk. Én valamiért azt hiszem, hogy az élet nem jó és nem rossz, ahogy önmagukban a dolgok sem. Mi ruházzuk fel őket jelentéssel és tartalommal, mi kapcsolunk hozzájuk minőségeket és érzéseket. Most csak elmélkedem, játszok a gondolataimmal és érzéseimmel, és próbálok magamnak saját magam számára érthető és elfogadható érveket találni a miértekre és a hogyanokra. Annyira gyönyörűek ezek a virágok. Olyan hálás tudok lenni, hogy vannak szemeim, amikkel csodálhatom őket. Orrom, amivel érezhetem az illatukat. Füleim, amikkel hallhatom a madár csicsergést és a szél zúgását, a lombok susogását. Van bőröm, amin keresztül mindezeket a dolgokat másképp is érzékelhetem. A természet azt teszi, amit tennie kell. A napfény és a meleg hívására növekednek, sarjadnak a fűszálak, leveleket bontanak a fák, a virágok bimbót, majd illatos, szép virágokat. Nem gondolkodnak azon, hogy néznek ki, vagy hogy mi volt tegnap és mi lesz holnap. Nem terveznek, nem félnek. Csak a jelenben élnek és léteznek, amíg az életük tart. Itt és most. Sétálás közben a földön találtam ezt a kis fenyő ágdarabot. Nagyon kellemes fenyőgyanta illata van, és olyan jó érzés a kezemben tartani, forgatni, csodálni. Hónapokig nem láttam fenyőt. És hiányoztak, akárcsak a platán, fűz, tölgy, éger és bükkfák. Nagyon-nagyon szeretem a fákat, annyira különleges és csodálatos lények, és habár az utazásaim során rengeteg gyönyörű fát és erdőt láthattam, mégis a most felsoroltak állnak legközelebb a szívemhez. Hiszen ezeket a fákat ismerem és szeretem egészen gyermekkorom óta. Volt egy időszak, amikor nagyon sok időt töltöttem egy hatalmas, öreg fűzfa alatt ülve, máskor pedig egy óriási tölgyfa legtetején. Társak voltak a magányban, és hogy a gondolataimban mélyedjek, és megértsek olyan dolgokat, amik fontosak voltak számomra. A fáknak a gyökerei mélyen a földbe nyúlnak, míg lombjai magasan az égbe emelkednek, így olyan, mintha törzseikben a földet és az eget egyesítenék. Életet, ételt és otthont adnak más lényeknek, hűs árnyékot a perzselő napsugarak elől, menedéket,
vizet és így életet. Mert ahol nagy fák vannak és erdőségek, ott szinte biztosan lesz víz is. Minden okunk megvan rá, hogy becsüljük és tiszteljük a fákat. Azt hiszem, hogy talán az egyetlen állandó dolog az életben a változás. Okosak vagyunk és tudjuk ezt, mégis néha nehéz elfogadni és alkalmazkodni a megváltozott körülményekhez, vagy az újdonsághoz. Hiszen a változás evolúciósan a zsigereinkben veszélyérzetet kelt. Egy ideje már feszegetem a saját határaimat, miközben igyekszem megőrizni a nyitottságom az új dolgokra és alkalom adtán kilépni a saját komfortzónámból és megelégedni azzal, ami megadatott. Persze ez nem mindig megy, és néha nem is egyszerű, de törekszem rá. Tapasztalom és tanulom a saját határaimat is, ami azt jelenti számomra, hogy különbséget teszek aközött, hogy mikor engedhetem meg a határaim tágítását, és mikor kell őket élesen, szinte áthatolhatatlan falként meghúznom. Azt hiszem fontos, hogy tudjuk, mi az, amit nem akarunk, és nem jó nekünk, hogy aztán el tudjunk kezdeni gondolkodni azon, hogy mi az, amit akarunk, szeretünk, és mi az, ami jó nekünk. Ezek által mi magunk is változhatunk, közelebb kerülhetünk valódi énünkhöz, és gazdagodhatunk. Emlékeztek, hogy kik voltatok gyerekkorotokban? Milyen volt, amikor igazi önmagatok voltatok kicsiként? Amikor még nem akartatok elvárásoknak megfelelni, és nem féltetek. Emlékeztek, hogy milyen érzés volt akkor a saját testetekben lenni? Amikor még elhittétek, hogy bármi lehetséges. Milyen érzés volt, amikor még nem nehezettek rátok mindenféle terhek. Emlékeztek, hogy kik voltatok akkor, hogy mik voltak azok a dolgok, amiket szerettetek csinálni, mik voltak azok, amik örömöt okoztak és megnyugtattak. Az a boldog, bátor, szabad és örömteli énünk még most is ott van legbelül. Gyermekkoromban, amikor csak lehetett, kint voltam a szabadban. Mozogtam, futottam, táncoltam, énekeltem, rengeteget gyalogoltam, egyre messzebbre és messzebbre sétáltam, újabb és újabb helyeket felfedezve. Csodálattal mélyedtem el a fák lombjainak susogásában, vagy abban, ahogy a rovarok másztak a fűben, a madarak ugráltak az ágakon és csiripeltek. Tisztelettel és szeretettel tekintettem minden létezőre, és segítettem ott és annak, akinek csak tudtam. Az egyik nagy vágyam az volt, hogy eljussak szó szerint a világ végére. Azt gondoltam, hogy az odaúton rengeteg ismeretlen kaland vár majd rám. Az út végén pedig találkozhatok Istennel, és megértem az élet és a létezés egy olyan fokát, amit korábban homály fedett számomra. És akkor haza érkezem. Mindaz, amiket most mondtam, szimbolikus, így talán többféleképpen lehet érteni. A lényeg az, hogy valahol mindannyiunkban ott szunnyad a gyermeki énünk. Sőt, talán az összes énünk, akik valaha voltunk. Azoknak jó, kiteljesedett és sérült részeivel együtt. És ha harmonikus életet szeretnénk, akkor róluk is gondoskodnunk kell. Amiket az előbb elmondtam, hogy miket szerettem gyerekkoromban csinálni, még a mai napig is igazak. De képzeljétek csak, ezt mégis képes voltam hosszú évekre elfelejteni, és azok nélkül a dolgok nélkül élni, amik feltöltenek és örömöt okoznak, és általuk sokkal könnyebben tudok a saját belső lényemhez kapcsolódni. Szerintem egy csodálatosan szép dolog ezekhez újra visszatalálni. Köszönöm, hogy ma is velem tartottatok. A kalandok tovább folytatódnak, és a következő videókban megtudjátok, hogy merre visz tovább az utam. Figyeljetek az értesítéseket, mert a héten több videó is érkezik. Ha tetszett a mostani, akkor iratkozz fel. Annak is nagyon örülök, ha kommentben visszajelzést adtok, vagy ha kifejtitek a saját érzéseiteket, gondolataitokat a most említett témákkal kapcsolatban. Örömteli napokat kívánok nektek, sziasztok!